Fintek. A Genfi Autószalon a legjobb alkalom arra, hogy megismerjük a gyártók legújabb modelljeit, és egyúttal megtudjuk, milyen trendek érvényesülnek az autótervezésben. Míg a kiállított járgányok egy része úgy néz ki, azonnal megkezdődhet a sorozatgyártás, némelyik modell úgy fest, mintha egy sci-fi képregény lapjairól tévedt volna ide. A német EDAG 3D-s printerrel nyomtatott autójának megalkotásához sztereolitográfiát és szelektív lézerlágyítást is alkalmaztak. Íme egy példa arra, milyen egy profi 3D-s nyomtatással készített autó. Ennek a járműnek az összeszereléséhez egyetlen szerszám sem kellett. Ez forradalmasíthatja az egész autóipart, mondja az EDAG sajtószóvivője. A svájci Rinspeed legújabb fejlesztése inkább egy nappalira emlékeztet, mint sem egy autóra. Az ülések 20 féleképpen variálhatók, és a járműnek nincs szüksége sofőrre. Én az önjáró autó híve vagyok, meséli a Rinspeed vezérigazgatója. Nem akarok a kormánnyal bíbelődni. Olvasni szeretnék, aludni, pihenni, filmet nézni, vagy bármi mást. A finn UMP a Helsinki Metropolia Egyetem mérnökeivel szövetkezett, hogy létrehozzanak egy fából készült járművet, ezzel is példát mutatva a megújuló bioanyagok hasznosítására az autógyártásban. Azt tervezzük, hogy megszerezzük a forgalomba helyezéshez szükséges engedélyeket, és Finnország útjain hamarosan furikázhatunk majd ezekkel a járművekkel, mondja a projektvezetője. Vannak, akik az alumíniumra esküsznek, de ki tudja. Egy szép nap talán kenderrostokból, üvegszálakból és műanyagból is készülnek majd autók.